Nézd meg, milyen szép. Van egy hely, amit elfelejtettek. Egy hely, amit elnyelt az idő. A Kárpát-medencében 2 darab ilyen épület van, az egyik ez. Egy falu, amely eltűnt a térképről. A föld alatt van minden. A Bozót brigád első küldetése ide vezet. Ez nem csak rommentés, ez csapatmunka és közösségi összefogás. Ami eddig rejtve volt, újra láthatóvá válik. Ez nagyon komoly. Gyakorlatilag a leletanyag alapján ez a hely, ez egy időkapszula. Ami eddig magára maradt, újra kirándulópont lehet. Bozót brigád. Ösvényt vágunk a múltba. Csepely. Ahol most járunk, az a falu. Most mi Csepely településnek a területén vagyunk, Csepely falunak a területén. Itt van 2 nagyon értékes, még a laikus számára is teljesen egyértelműen értelmezhető rom, ami elviekben ugye 1600-ban pusztult el véglegesen. Hát ez az, amit nem tudunk, de valószínűleg a törököknek volt hozzá köze, tehát itt egy óriási török pusztítást kellene találni, de már azt se találjuk, mert gyakorlatilag a föld alatt van minden. Egyébként nem biztos, hogy a törökök voltak, meg valószínűleg többször rácsaptak. Ja, igen, Nagyvázsonynak igen. a testvértelepülése Igen. egyébként. Nem vagyunk benne biztosak, hogy törökök voltak, abban biztosak vagyunk, hogy az egyiknél volt fákja. Igen. Segítek, hogy Óvatosan. kabát megmaradjon. Azért is jöttünk ide most, mert így tél végén még ugye a fák nem lombosak, még nem robbant be a természet, és itt sokkal jobban lehet látni egyébként, hogy mi is ez az egész. Viszont pár héttel később, amikor mi már jönni fogunk, ez a felvételhez képest, ebből az egészben gyakorlatilag semmi nem fog látszódni, és azért fogunk idejönni, hogy ezt a területet kitakarítsuk, és megszabadítsuk a felesleges növényzettől, és meg tudjuk nektek mutatni ezt az egyébként csodálatos helyet. Csepely az valamilyen szinten ilyen mostoha gyermeke volt egészen eddig Nagyvázsonynak, pedig a nagyvázsonyi boomban azért ez is részt vett. Tehát amikor a Kinizsivárban elkezdték a feltárásokat, nem véletlenül jöttek ide Csepelyre, és ez már akkor is egy jelentős helyszínnek számított. Gyakorlatilag a leletanyag alapján ez a hely, ez egy időkapszula. Hát nyilván egy csomó dolgot majd el kell távolítani, többek közt ezt a fát is, ami mondjuk az oltár mellé nőtt be, és ott is a felső falkoronának a másik oldalon. Ezeket nyilván megfelelő technológiával, majd valamilyen ipari alpin technikával megoldjuk, hogy ne nyomja szét, ne terjeszkedjen, ne rongálja a falat a továbbiakban, mert ez egyértelműen hosszú távon ez nem kedvez, nem használ a romnak. Amikor ez bedurran, az a hely, és tényleg elkezdenek virágozni a fák, meg megindul a természet, akkor na hát fel kell vonulnunk ide ezért elég rendesen. Azért itt is lesz meló. Itt a tavasz, indulhatnak az előkészületek. Itt Pázmándon él egy nagyon komoly fafaragó, lehet egyébként azt is mondani róla nyugodtan, hogy a szakmájában világhírű, és szeretnénk vele elkészítetni a csepei templomhoz egy keresztet, és ezt jöttünk megbeszélni. Szia! Szia, Vadrán, szia! Boxer az egyik? De jó. A legjobb arc vagy az utcában, igen. Egy igazi köcsög egyébként. Mindenki nagyon szeret. Jó, hát őt elintézted most már egyébként magadat. Nekünk is volt boxerünk, úgy Azóta nem hallgatom a Balázs, mióta nem. megértem. Jó, az nagyon fontos, hogy ne legyen túl szép, hogy a helyén maradjon, jó? Jó. Ne az legyen, hogy visszamegyünk, és akkor így a
A betonozás fölött egy ilyen 20 centivel így szépen el van vágva, és valaki hazavisz. Ez attól függ, hogy mennyire lesz hideg. Csináltál meg keresztet korábban? Más verzióban igen. Ami? Mit jelent a más verzióban? Lefelfordított volt? Vagy? Nem. Koponyákból állt az egész Az kereszt. jó, az is jó. Hogy mondjam, ez a túlvilági sztori, ez nagyon közel áll a szívemhez. Nem iszok vért, meg ilyenek, csak szeretem így az ilyen szereted nézni. néha napján az ilyen megbotránkoztató dolgokat, tehát ilyen ébresztő gyanánt így az emberekbe. Meg lesz égetve, meg lesz öregbítve, tehát nem egy patika gyalult temetői keresztet csinálunk. Akkor ezek a pici motívumok úgy nézzek, mintha mondjuk így a fa elkezdett volna korhadni. Az fűrésszel meg van ütve, és utána tűzre van bízva az egész. A keresztva az hogy fog rá felkerülni? Ez úgy fog felkerülni, hogy így van a oldalról nézve, belevágunk egy nútot, ellentétes oldalra természetesen megint. Van nagyon jó ilyen kétkomponensű ragasztó, egyszer beragasztjuk, hátulról 2 erősebb csavarral ezt azért megcsavarozzuk, hogy az idióták, hogyha rákapaszkodnak, ne törjön le. Volt már olyan, hogy kicsit bebambultál és hazavágtál mondjuk egy 3 méteres darabot, amiből... Igen, van egy ilyen, hála Isten csak egy történetem. Reggel kérdezte anyósom, hogy ma mit faragsz? És mondtam neki, hogy egy medvét. És este jöttem a hónom alatt előre egy bagolya. Nézzünk meg, melyik a szebbik oldala. Ő lett itt a szebb, úgyhogy én ezt tenném az arcának egyébként. Az tényleg jobb. Azt állítsunk keresztet. És itt vannak a szakértő szemek is. Nagyon megnéztük, meginspekcióztuk. Nagyon tetszik. Picit hosszúnak érzem a tetejét. A pici az nem mértékegység. Mit? A pici az nem mértékegység. Ezért nincsen olyan mértékegység, hogy Vadon Jani. Ja, Aha. Jó. Bagoly. Mondom, majdnem bagoly. Ó, nagyon jó. Na, így szerintem megérkeztünk. Feri! Nézd meg! Szerintem ez így néz ki jól. A kereszt még alakul, Norbihoz pedig még visszatérünk, de addig is mi folytatjuk az előkészületeket, de most már Csephelyen. Ott már a szélén látod, ott vannak ilyen Már egy falmaradvány van. falmaradvány. Itt vágnánk egy ösvényt, ami bevezetne direkt módon egészen az udvarháznak a széléig. Igazából itt látszik egy ösvény, egy nyiradék a nagyobb fák között. Az élő környezetben is kevesebb kárt kellene okozni azzal, hogy már egy meglévő nyiradékot kell kitakarítani, nem az, hogy egy élő fákba kell úgymond kárt. Nézd meg, milyen szép. Nézd meg. Menjünk egy közelebb, és akkor meg tudjuk nézni, hogy itt ezt a részt gyakorlatilag egy sávban kitakarítsuk, hogy körbe lehessen járni az egészet. Tehát, hogy ennek mindenképpen el kell tűnnie innen. Ezt nagyját én 10 perc alatt kivágom nektek. Ja, jó. Hát akkor ezt meg is dumáltunk. Na, menjünk vacsorázni. Idáig általában nem jöttek el, hát látszik. Totálisan be van nőve ez a rész. Soha nem ott tudták, a fal vége, jól látom. igen, és soha nem tudták körbejárni, vagy nagyon régen tudták körbejárni, hát idáig itt már tovább nem ment senki. Elképesztően jól fog kinézni. Tehát, hogy az a jó, annyira lelkes vagyok amúgy, annyira rápörögtem erre a témára, nagyon jó lesz ezt majd látni kitakarítva, meg az, hogy ide jönnek az emberek, akiket nagyon sokszor maga a hely visszarettentett. Tehát olvasták valahol, hogy itt van egy elpusztult középkori falu, idejöttek, és az egészből láttak valamennyi kis falmaradványt így kikandikálni így a bozótból, de valójában az egészet nem tudták értelmezni, és nem tudták élvezni. Meg nem tudták átvenni a helynek a hangulatát, már pedig szerintem óriási hangulata van.
Figyeljetek csak, kerítőfal maradvány. Nézd meg! Valószínűleg ez volt a körívnek a széle. Hát na, ez egy új dolog, márpedig ez itt van. Nézzétek csak! Nézzétek csak, gyerekek! Az bizony ott van. Ez valószínűleg a kör alakú fal maradvány. Igen. Nézd! Igen, itt is vannak maradványok. Nézd, itt például Árpád-kori sírok vannak, ott Attila koporsója, ott egy dökkút. De az a durva egyébként, hogy nem tudjuk, hogy pontosan mi van a területen, mert hogy olyan szinten nőd le mindent a bozót. Ez elég mélyen bent van, ez valószínűleg egy ilyen toló retesz lehetett. Igen, az ajtó mögött volt, gyakorlatilag át lehetett szépen húzni, a másik oldalon nem volt ilyen mély, ott csak egy ilyen kisebb fészek volt, a gerendát szépen áthúzták erre az oldalon, nagyon sok helyen lehet egyébként ilyet látni, de azért nagyon izgalmas a dolog, mert mindig, amikor itt ezt a részt így megsimizi az ember, akkor itt is olyan egy picit, mintha így közvetlen kapcsolatot teremtene a több száz évvel ezelőtti múlttal, mert ezek ilyen háborítatlanul itt vannak ezek a helyek, ugye a szél se, az eső se, a hó se, ide nem jutott be. Tehát amit itt látunk, az pontosan ugyanaz, mint amilyen valójában egy 800 évvel ezelőtt volt. Hát és ez egyértelműen bizonyítja azt, hogy itt lehetett az eredeti bejárata az épületnek. Egyébként lehet, hogy ez a beugró is itt a falban, és emiatt van. De nyilván mondjuk itt volt valamiféle lépcső, ami már azóta elbomlott. Óriási nyugalom ez a hely. Egészen addig, amíg meg nem érkezik a brigád elölse. Azt is hozzuk, Léci, mert a TL60 is kell, mert legyen 2 TL60. Igen. Ti nem voltatok még ezen a helyszínen, tehát nem láttátok még, de jó. Na, tetszeni fog. Jó? Munka van. Ja, jó. Dolgozunk. Ne gondolja senki azt, hogy mi akkora tarpajok vagyunk, hogy idejünk és aztán a szegény gazdáknak széttapossuk a vetését, meg keresztül Kassóit bebolyongjuk az egészet, aztán tönkre tesszük a munkáját, nem erről van szó. Egyrészt a helyi gazdával le van beszélve, hogy mi itt ki fogunk alakítani egy utat, ami le lesz karózva, le lesz választva, és mindenki ugyanazon, csak azon az úton keresztül fogja megközelíteni a helyszínt, pontosan azért, hogy ne okozzunk kárt. Ahol most vagyunk, az ugye egy középkori falucska, Cseppely középpontja. Gyakorlatilag ez volt annak a kis közösségnek a legfontosabb élettere, mert hogy ott látjátok, ott van egy templom, és itt mögöttünk most a bozodban nem látszik, hogy itt volt egy udvarház. És valószínűleg a falu egyik legfontosabb, legtekintélyesebb emberének a háza lehetett. Az biztos, hogy egy rajtaütésben pusztult el, leégett faszerkezet alatt találtak meg nagyon sok olyan leletet, meg olyan sok maradványt a 60-es években, amikor ezt a helyet feltárták, ami arra utalt, hogy ez nagyon hirtelen és nagyon gyorsan pusztult el, és hogy az égési nyomok is azt mutatták, hogy ezt a házat valószínűleg felgyújtották. Ide fogjuk állítani a keresztet, erre a felére. Na igen, hát ilyen állapotban van az oltár. Nekünk most az a célunk, elnézést, hogy az oltárral állok, de ennek most praktikus okai vannak, hogy ide a közepébe szeretnénk beleállítani a keresztet, ahhoz mindenképpen szerintem szét kell bontanunk, és meg kell néznünk eleve, hogy milyen a belső szerkezete. Hát a közepét kéne megbontani, meg ezt a sarkát, mert ezt is leomlott már. Én amondó vagyok, hogy a keretet, amennyire tudjuk, hagyjuk meg. Az egyértelmű. És ahol állsz pont, egy keretet hagyni, és azt elkezdeni bontani, és utána meglátjuk, hogy mi jön ki magából a belsejéből, mi van ott a kövek alatt, és igazából utána lehet folytatni, és feltárni szerintem az egészet. Gyere Jani, mert serpákat nem kell fogadnunk akkor. Értelmiségi munka. Ott vagyok, ahol lennem kell. Én nem is értem úgy, hogy eshetett szét ennyire. Nekem picit van egy olyan érzésem, hogy ezt bontották. Hogy itt ez elkezdett repedezni, aztán valaki azt gondolta, hogy belenézzünk ebbe az Árpád-kori oltárba, de valójában ez nem egy Árpád-kori oltár. Szinte biztos, hogy ha volt valami, ami megmaradt belőle, az csak az alapja, ha egyáltalán volt neki valami. De az is lehet, hogy, mert ezen látszik rajta, hogy ez egy 60-as évekből egy betonozgatás lehetett. Az már lesz. Aha, igen.
Ezeket a sarokrészeket, ezeket oldalra rakom, egyértelmű legyen. Én csinálnék ide egy ilyen kis fészket, amit utána kibetonoznánk, és a közepét kiöntenénk betonnal. Innen már csak egy lépés a kosárfonás, kérem szépen. Elfelejtettünk seprűt hozni, úgyhogy ezzel kell egy kicsit így kitakarítgatni. És szerencsém van, mert nem csalánt téptem. Nekünk pont ez kell. Egyiket egész jók vagyunk. Nyugodtan megkeveredjük. Itt most körbe folyja majd. No, jó lesz ez. Jó van, szépen körbe folyja. Szerintem szebben csináljuk amúgy, mint ahogy csinálták azok, akik eredetileg ezt az oltárt megcsinálták. Itt akkurátusabb munka folyik így a részünkről. Már egyébként ez is nagyon stabil lesz, hát még ha megköt rendesen a beton. Az öreg szurikáta megtette már, amit meg kellett. Fajának nagy örege hatalmas tudással rendelkezik, aminek egy részét már át is adta csemetéinek, akik szorgoskodnak körülötte. Lát még egy-két suta esetlen mozdulatot, de tulajdonképpen büszke rá, hogy ilyen fantasztikus gyermekeket nevelt fel. Most már eltávozhat nyugodtan az öreg szurikáta vadászmezőkre. De hát ez nem rossz, szerintem. Most azért ez nem egy könyves szakvizsga, csak egy, hogy hívják, de szerintem egy 3-as fölével átmentem. Rettenetesen fix. Holnapra teljesen meg is fog kötni, utána már a nagyfészünknek, igen, Isten sem fogja megmozdítani. A beton pihenhetett, a brigád viszont nem. Megérkeztek az önkéntesek és a partnereink, az Aktív Magyarország, a Husqvarna és a Hilti szakemberei. Munka az van bőven, itt most az elején ténylegesen az a feladat, hogy fűtőcseréktől, korábban kivágott cseréktől megtisztítsuk a területet, ezért lesz itt majd ugye az ágdaráló is, ami folyamatosan dolgozni fog. Szeretnénk, hogyha ez a mulcs mennyiség, ami így képződik, az itt is maradna a területen, mert ebből szeretnénk majd a kápolnában is, illetve az udvarházban is egy járófelületet kialakítani. Én már ebbe elfáradnék. Az utóbbi néhány évtizedben ennyit nem lehetett látni ebből a romból, ez egészen biztos. Marha sokat haladtunk, az a célunk, legalább egy ilyen 5-6 méteres sávban körülötte megtisztítsuk a terepet, hogy körbejárható legyen az egész. Szia! Szia! Direkt azt akartam, hogy ne gyere ide, hanem álljál meg a sarkon. Érted? Bocs, hiperaktív vagyok.
De nagyon örülünk neki egyébként, hogy Csanád itt van, mert hogy valójában egy picit együtt találtuk ki ezt az egész történetet. Neki is egy álma volt ez, mi is beleszerettünk a helybe, és tökre örültem volna neki, hogyha egy kicsit ilyen kari meglepi hangulata lesz az egésznek, hogy megállítjuk valahol a sarkot, bekötjük a szemét, és aztán idejön, és akkor úgy láthatja ezt a helyet, ahogy egyébként szerintem soha nem láttam. Soha. Az én gyerekkoromban már voltunk itt kiskoromban, de soha nem láttam itt. Tehát utoljára, amikor én így láttam, az légi fotókon volt, és ezek ilyen 40-50 éves képek, amikor gyakorlatilag ezeket a romokat a nap látta utoljára. Hát hogy is mondjam, ez így egy megható pillanat nekem, mert tényleg így egyre többet megtudni Csepelről, az valami fantasztikus, és látszik rajta, hogy ez itt a Magyar Királyságnak az egyik ilyen gyöngyszeme, tehát ez a nemesi kúria is, ahol most állunk, ott a templomrom, meg maga az, hogy itt volt egy olyan csata, amiről most derült ki, hogy a Balatonfelvidék legnagyobb nyílt mezei ütközete lehetett, az... Gazdagodik. Tehát milyen érdekes egyébként, hogy ti, akik azt gondoltátok egyébként teljes joggal, hogy nagyon sokat tudtok Nagyvázsonyról, meg a Nagyvázsony körüli területek történelméről, most így, amiről eddig csak olvashattatok, mondjuk régi tanulmányokból, stb., azt most szabad szemmel is gyakorlatilag a saját szemetekkel láthatjátok, és valójában ez az egésznek a lényege. Egy igazi kuriózumról beszélünk, tehát az országban még egy ilyen nemesi kúria, egy ilyen kisnemesi udvarház nincsen. Főleg nem úgy, hogy a közvetlen közelében ott van még egy Árpád-kori templom is. Külön-külön is bármelyikért érdemes lenne idejönni, de így együtt. Ez csodálatos élmény. És lehet, hogy ennek a háznak volt Kinizsihez is közel, hogy a háttérben megbúvó Kinizsiszára is kitérjünk. Tehát, de az biztos, hogy ez egy történelmi helyszín. Igen. Tehát már az 1370-es években írtak itt össze kőházakat, de hogy kié lehet, azt nem lehet egyértelműen tudni, de vagy Kinizsié, vagy a Csepelyéké, ahol egyébként óriási perdó. De lehet, hogy sokat profán dologról volt szó, hogy mit tudom, Kenyérmezei csata után annyira te volt tesztoszteronnal, hogy már nem jutott el Nagyvázsonyig, hogy meglátogassa Benignát, hanem beugrott ide, és itt a keleti szobában lehet, hogy esetleg történt valami, ami kevésbé veretes szelet a magyar történelemnek, de Kinizsi életében annál fontosabb epizód hát igen. volt. A híres nagyvázsonyi párnacsata, vagy csepei párnacsata. Ahogy Csanáddal dumáltunk, egyszer csak feltűnt, hogy elhallgattak a fűkaszák, a láncfűrészek és a darálógép. A távolból pedig megszólalt a déli harangszó. Három-négy órája toljuk. Egészen elképesztően megváltozott az egész terület. Tehát, hogy látunk valamit, amit az elmúlt 3-4 évtizedben senki nem látott így ebben a formában. És még nem vagyunk vele kész. Tehát, hogy ott valaki fogja már meg a másik oldalon, hogy miért hárman vesszük ezt az úgy. Na. Hát ragd le, aztán majd kitaláljuk a helyét. Most ezzel az a helyzet egyébként, hogy ez egyszerűen túl jól sikerült. Hát tényleg. Akkor rontani tudunk. Nagyon hálásak vagyunk nektek, és tökre örülünk neki, hogyha a nézőink is megtudnák, hogy ti kik vagytok. Létrehoztunk 2022-ben egy ácsképző központot Magyarországon egyedüliként, ahol nappalin képzünk diákokat, meg felnőtteket. Én egészen megdöbbentem, amikor megláttam, mert nagyon minőségi munkát, úgyhogy de ez parádés lett, ez gyönyörű lett. Na, az, hú, de szuper jól néz ki. Jó, már csak egy nemzeti szalagot kellene átvágni, meg jönnének a mennyecskék. Egy párnán. Sóval, könnyérrel. Hát igen, ezek itt a hála és köszönetnek a percei, hogy ilyen magasztosan fogalmazzak. Egyszerűen nem tudom tényleg szavakba önteni azt a hálát, amit most érzünk felétek, és Jani feléd, és az egész stáb felé, az önkéntesek felé, és mindenki felé, aki minket segített, mert egyszerűen hihetetlen, hogy ezt a még vázsonyiak számára is nem annyira ismert középkori falut sikerült most így rendbe tenni, és azt hiszem, hogy rengeteg érdekességet fogunk még megtudni a régészetnek is köszönhetően a falu történetéről, és szerintem egyre több turista is és érdeklődő fedezheti fel a Magyar Királyságnak ezt a középkori kis gyöngyszemét.
És hát reméljük, hogy a példa az ragadós lesz, és az országban többen is úgy gondolják, hogy érdemes apát, kaszát, fűkaszát ragadniuk, és megtakarítani, vagy megtisztítani azokat a területeket, amik ilyen értékeket rejtenek, mint ami itt is van Csepelyen, és hát mi is nyilván nagyon örülünk neki, hogy egyrészt bennetek partneret találtunk ebben a sztoriban, hogy a Hilti, a Husqvarna és az Aktív Magyarország is mellénk állt ebben a projektben, és reméljük, hogy ennek azért lesz még folytatása, és hát csak azt tudjuk mondani, amit Arnold is mondott, visszatérünk. I'll be back. És persze, hogy visszatérünk. A Bozott brigád számára Csepelyen még bőven akad munka. A következő részben kiderül, mit találnak a fémkeresősök a megtisztított romok körül. Felfedezzük, milyen titkokat rejt még Nagyvázsony környéke. És pár száz év után újra kereszt kerül a romtemplomba. Kövess minket Facebookon és Instán, és iratkozz fel a csatornára, és tarts velünk a folytatásban is. Őrizzük meg a múltat a jövőnek.